A romániai falurombolás. A romániai falurombolás nem egyik napról a másikra született meg, hanem egy hosszú, tudatosan felépített folyamat végpontja volt, amelynek célja nem pusztán a települések átrendezése, hanem egy teljes társadalmi szerkezet felszámolása volt. A folyamat középpontjában Nicolae Ceausescu állt, aki 1965-ben került Románia élére, és hatalmának első éveiben még a reformer és a különutas kommunista vezető látszatát keltette. A Szovjetuniótól való óvatos távolságtartás és a nyugat felé mutatott nyitás azonban csak eszköz volt hatalma megszilárdításához. A valódi fordulat 1971-ben következett be, amikor Ceausescu kelet-ázsiai körúton járt Kínában és Észak-Koreában, ahol mély benyomást tett rá a totális állami kontroll, a személyi kultusz és az a gondolat, hogy a társadalom teljes egészében átnevelhető és újra formálható. Hazatérése után kiadta a júliusi téziseket, amelyekkel Románia fokozatosan egy neosztálinista irányba fordult. Ettől kezdve minden reform, minden fejlesztési terv egyetlen célt szolgált, egy homogén, könnyen irányítható, a hagyományos kötődéseitől megfosztott, szocialista román nemzet létrehozását. Ebbe a koncepcióba a falusi társadalom nem fért bele. A romániai falvak túlnyomó többsége önálló gazdasági egységekre épült, erős egyházi és közösségi hálóval, különösen Erdélyben, ahol a magyar és a német lakosság évszázadok óta falvakban élt, saját intézményrendszerrel, nyelvvel és hagyományokkal. A falusi ember földdel rendelkezett, állatot tartott, saját ritmusa volt, és nem függött teljes mértékben az államtól. Ez a rendszer Ceausescu szemében nem csak elmaradott, hanem veszélyes is volt. A település szisztematizálás elméleti alapjait már a 60-as évek végén lefektették, de a konkrét tervezés az 1970-es évek elején indult meg. A hivatalos indoklás szerint Románia falvai túlzottan szétaprózottak, infrastruktúrájuk fejletlen, fenntartásuk gazdaságtalan. A valóságban azonban éppen az állami forráskivonás, a szolgáltatások szándékos leépítése és a beruházások elmaradása idézte elő ezt az állapotot. A tervek szerint az ország több mint 13 000 falujából mindössze körülbelül 1200-at nyilvánítottak volna fejlődőképesnek, a többit felszámolásra ítélték. A lakosságot úgynevezett agrár-ipari központokba telepítették volna át, tömbházakba, ahol a földtől és a hagyományos megélhetési formáktól elszakítva teljes mértékben az államtól függtek volna. A végrehajtás jogi kereteit az 1974-es törvények biztosították, és a folyamatot először a városokban kezdték el. Történelmi városközpontok tűntek el, templomokat, régi utcákat, teljes városrészeket bontottak le, hogy helyükre egységes politikai-adminisztratív központok, felvonulási terek és panelnegyedek épüljenek. Az 1977-es földrengés ürügyet adott arra, hogy mindezt felgyorsítsák, és Bukarest történelmi magja is nagyrészt áldozatul esett a modernizációnak. Ha ezt meg lehetett tenni a fővárossal, nem maradt semmilyen erkölcsi vagy politikai akadály a falvak felszámolása előtt sem. A falurendezési terv azonban nem egyformán érintette az ország minden részét. Erdélyben, különösen a Székelyföldön, a Mezőségen és a Partiumban a falvak jelentős része magyar vagy vegyes lakosságú volt, sokszor néhány száz fős közösségekkel. Ezek a települések a szisztematizálási kritériumok alapján szinte automatikusan az életképtelen kategóriába kerültek. A statisztikai küszöbök lakosságszám, beépítési sűrűség, ipari potenciál mögött valójában egy nemzetiségi szempont is meghúzódott. Minél kisebb és homogénebb volt egy magyar falu, annál nagyobb eséllyel ítélték eltüntetésre. A terv végrehajtása így nem csak társadalmi, hanem etnikai következményekkel is járt, mivel a kitelepítések és az áttelepítések felgyorsították az asszimilációt és megbontották a magyar közösségek térbeli folytonosságát. A 80-as évek közepére már konkrét számokkal dolgoztak. 1986-ban a Román Kommunista Párt belső jelentése szerint a 13.123 faluból 3.931-et terveztek felszámolni, és a megmaradó településeken is drasztikusan csökkentették volna a beépíthető területeket. Ez több mint 1,8 millió falusi családot érintett volna, köztük aránytalanul nagy számban magyarokat. Erdélyben egész falutípusok kerültek veszélybe, a kis székelyfalvak, a mezőségi magyar szórványtelepülések és a szász falvak egyaránt.
A legismertebb példa a Maros megyei Bözödújfalu volt, amelyet hivatalosan egy víztározó építése miatt árasztottak el, de a valóságban a falu teljes közösségének felszámolása volt a cél. A házak eltűntek, a temető a víz alá került, és évtizedeken át csak a templom tornya állt ki a tó felszínéből, néma emlékeztetőként arra, mi történt itt. Ez a templom 2014-ben omlott össze, végleg lezárva egy falu történetét. Április 29-én Ceausescu nyíltan bejelentette, hogy a település szisztematizálási tervet 2000-ig végre akarják hajtani. Ekkorra már világossá vált, hogy a cél a romániai falvak mintegy felének megszüntetése és több száz agrár-ipari központ létrehozása. A hivatalos propaganda a város és a vidék közötti különbségek felszámolásáról beszélt, miközben vidéken sorra szűntek meg a posták, az orvosi rendelők, az iskolák. Sok helyen nem volt szükség buldózerekre, elég volt megvonni az alapvető szolgáltatásokat, és a falvak lassan elnéptelenedtek. A magyar falvak esetében ez különösen pusztító volt, mert a kitelepített lakosságot gyakran román többségű városrészekbe telepítették, ahol a nyelvi és kulturális beolvadás szinte elkerülhetetlenné vált. A folyamat következményeként 1988-89-ben drámaian megnőtt a Romániából Magyarországra menekülők száma. A határt sokan illegálisan, életüket kockáztatva lépték át, miközben Romániában érvényben volt a tűzparancs. A menekültek jelentős része erdélyi magyar volt, akik nem csak gazdasági kilátástalanság, hanem a közösségeik megszűnésének fenyegetése elől menekültek. Magyarországon tömegtüntetések zajlottak a falurombolás ellen, Nyugat-Európában és Észak-Amerikában pedig egyre erősebb nemzetközi tiltakozás bontakozott ki, amely Ceausescu addigi külpolitikai mozgásterét is beszűkítette. A rendszer végül saját súlya alatt roppant össze. Amikor Temesváron egy református lelkipásztor, Tőkés László kilakoltatása ellen tiltakozás kezdődött, az események lavinaszerűen felgyorsultak, és 1989. decemberében a Ceausescu rezsim megbukott. A falurombolás terve ezzel véget ért, de a következményei nem tűntek el. Számtalan magyar falu népessége végleg megcsappant, sok közösség soha nem épült újjá, és az erdélyi magyarság demográfiai súlya tartósan csökkent. A romániai falurombolás így nem pusztán egy elhibázott településrendezési program volt, hanem egy olyan állami kísérlet, amely a vidéki társadalom és különösen a nemzeti kisebbségek felszámolására irányult. Bár a terv nem valósult meg teljes egészében, az általa okozott sebek ma is láthatók Erdély térképén és az ott élő közösségek emlékezetében. Ha úgy érzed, hogy ezek a történetek nem maradhatnak csendben, ha fontos számodra, hogy a múlt ilyen fejezetei nem erüljenek feledésbe, akkor kérlek, támogasd ezt a csatornát egy lájkkal. Ha ismersz olyat, akit érdekel Erdély, a magyar közösségek története, vagy a 20. század elhallgatott, fájdalmas eseményei, oszd meg vele ezt a videót. És ha szeretnél még hasonló, alaposan feldolgozott, történelmileg hiteles, mégis emberközeli történeteket látni Erdélyről, a Kárpát-medencéről, és azokról az eseményekről, amelyek máig hatnak ránk, akkor iratkozz fel a csatornára. Itt nem csak a múltat idézzük fel, hanem megpróbáljuk megérteni azt is, hogyan jutottunk el oda, ahol ma vagyunk. Köszönöm.